legyen az 1600 milliárd forint veszíti el. Miért fizetjük inkább a csendnek ezt a felfoghatatlan milliárdos, vagy 1000 milliárdos és emberéletekben mérhető árát? Emlékeztek, hogy mit mondtam az elején? Megvan a megoldás. Megvan a kész letesztelt módszer az iskolai bántalmazások visszaszorítására. Nem kell újra feltalálnunk a kanálban a mélyedést, és a módszer titka egyáltalán nem bonyolult. A legmélyebb neurobiológiai alapokhoz nyúlunk vissza. Mi ez? A testérzetek és az érzések felismerésében rejlik abban, hogy a gyerek és a felnőtt újra meghallja és értse a saját teste érzéseit, amikor mások a határaikat átlépik. Innen lépünk tovább a csoportdinamika megváltoztatására, és magának az önvédelmi készségnek az elsajátítására. Mert a valódi biztonság alapja nem más, mint az össztársadalmi összefogásban és a kollektív védelemben van. Soha, de soha nem a kirekesztésben és a széthúzásban. Hosszú évek óta most először kaptunk egy újabb esélyt. Kiváló szakemberek és szakpolitikusok kerültek pozícióba. Végre van mögöttünk minisztérium, ki se tudtam az előbb mondani ezt a szót. És van egyértelmű szándék is a változásra. Mi magunk is rengeteget tettünk már ezért, és talán még hiszünk a változásban. Éppen ezért ideje lenne végre megfordítani a lemezt, ideje lenne megvizsgálni, hogyan lehet ezt a problémát megoldani, és nem azt, hogy miért nem. És lássuk be végre. A szülői társadalom egyik legnagyobb tévedése az, amikor azt gondolják, hogy a bántalmazás csak két gyerek magánügye. Számos kísérlettel és kutatással igazoltuk, hogy ez nem csak hogy tévedés, ez egyszerűen nem igaz. A bullying, az erőszak egy olyan mérgező csoportdinamika, ami a közösség minden egyes tagját érinti és traumatizálja. Beszéljünk iskolai környezetről, osztályközösségről, vagy gyógypedagógiai intézményekről. Érinti a gyerekeket, érinti a felnőtteket, mindenkit. És ebben a rendszerben nincsen kívülálló. A tehetetlenség, a félelem vagy a bűntudat az ő lelküket is megnyomorítja. Éppen ezért a gyerekek védelme nem egy-egy család, nem egy-egy iskola, hanem mindannyiunk közös ügye, mert egy élhető jövő kulcsa egy olyan generáció lesz, amelyik mögött ott áll egy felelős felnőtt társadalom, és amelyik számára biztosítani tudjuk az egészséges érzelmi és testi fejlődésüket. Csakis egy ilyen biztonságban felnövő új generáció lesz képes arra, hogy megteremtse mind a saját, mind pedig a környezete biztonságát. Elfogadhatatlan, lelketlen, felelőtlen és aljas dolog a felnőtt társadalom mulasztását, félrenézését, gyávaságát és értetlenségét vagy éretlenségét a gyerekekre tolni. Különösképpen nem azokra a gyerekekre, akiknek a legnagyobb szüksége lenne a társadalom empátiájára, szakmai segítségére és kollektív védelmére. A változás nem a gyerekeknél kezdődik, nálunk felnőtteknél.
azzal, hogy végre felnőttként a tükörbe nézünk, felvállaljuk a felelősségünket, és a kifogások gyártása vagy a bűnbakkeresések helyett elkezdünk végre a megoldáson dolgozni. Mert a biztonságos iskola és a környezet nem ott kezdődik, hogy nincsenek konfliktusok, hanem ott kezdődik, amikor egyetlen gyereknek sem kell görcsbe rándult gyomorral belépnie a kapun. Mert tudja, ha baj van, akkor a felnőttek világa nem elfordul tőlük, vagy ujjal mutogat rájuk, hanem összefognak és megvédik őket. Tudom, hogy minden kezdet nagyon-nagyon nehéz. És jogosan motoszkál bennetek a kérdés, hogy hogyan kell ezt hozzákezdeni. Mindjárt megmutatom. Megtesztek nekem valamit? Kérhetek tőletek valamit? Fogjátok meg a mellettetek álló embernek a kezét. Na gyerünk, felnőtt társadalom. Aki egyedül van, keressen valakit. Alakul. És ha elég bátrak vagytok, akkor meg is ölelhetitek egymást, de egy pillanat. Sokan nem tudják, hogy hogyan kell ölelni. Mert az ölelésnek kell, hogy legyen egy mögöttes tartalma, és erre megtanítjuk most már a gyerekeket is. Most egy mikrofon tudok ölelni, de megmutatom, hogy ne. Ez a Brezsnyev ölelés, ott még van egy szájra puszi. Az igazi ölelés az jobbról történik, úgy, hogy érjen össze a szívetek. Öleljétek meg egymást úgy, hogy összeér a szívetek, tartsátok meg egymást, és várjátok. Ne féljetek, öleljétek meg egymást, és várjátok meg, Ági, hogy egyszerre és együtt dobbanjon a szívetek. A gyerekek meg tudják csinálni. Lehet, hogy majd ők fognak megtanítani minket, hogy hogyan kell valóban ölelni és érezni. Szép munka. Elképesztő érzés, ugye? És majd meglátjátok, hogy mit indít el. Menjünk ma el innen úgy, hogy elvisszük a hírét annak, hogy soha, de soha nem kérünk többet a kirekesztésből. És nem kérünk a bántalmazásból. És mától kezdve cselekedjünk így mindannyian. Mert felmértük már rég a csendnek az árát, és merjünk végre felnőttként tudatosan és bátran cselekedni. Köszönöm a figyelmeteket!